ki akar törni, és a falakat megpróbálja szétfeszíteni, de azok feszítik ki őt. És ott marad ebben a megfeszítettségben, ebben a kifeszítettségben, és nem marad neki más, mint üvölteni. És most már örökké csak a megfeszítettsége és az üvöltése ő. Minden, ami volt, már nincs. Minden, ami lenne, az nem lesz, így hát számára az sincs, ami van. Beleterítették ebbe a pillanatba. De az előzőből meg a következőből kizárták, így hát üvölt egyetlen üvöltésben, kizárva az időből, bezárva egy térbe, amelyet nem ráméreteztek, mert ez a baj, a tér. Hogy ehhez a térhez neki nincs köze, az ég ott a világon semmi köze nincs ehhez a struktúrához, ezekhez a perspektívákhoz. Ezek a perspektívák nem alkalmasak arra, hogy létezni tudjon bennük, így hát nem is létezik, csak üvölt. És ez az üvöltés nem azonos a létezéssel. Épp ellenkezőleg az az üvöltés, a kétségbeesés, a ráébredés, elmondhatatlanul szörnyű esete, mikor is az erre ítélt rájön, hogy ő a létezésből ki van zárva, és már nincs visszaút, ha volt egyáltalán odavezető. Csapdába fogták, nincs menekülés, fáj minden, fáj az az egy, ami van még, a tény, hogy ide került, ebbe a nem rá méretezett térbe, és üvölt, és azt üvölti, hogy ki akarok törni, és a falakat megpróbálom szétfeszíteni, de azok feszítenek ki engem, és ott maradok ebben a megfeszítettségben, ebben a kifeszítettségben, és nem marad számomra más, mint üvölteni, és most már örökké csak a megfeszítettségem és az üvöltésem vagyok. Minden, ami számomra volt, már nincsen. Minden, ami számomra lenne, az nem lesz, így hát nekem az sincs, ami van. Beleterítettek ebbe a pillanatba, de az előzőből, a következőből kizártak, így hát üvöltök egyetlen üvöltésben, kizárva az időből, bezárva egy térbe, amelyet nem rám méreteztek. Ez a baj, a tér, hogy ehhez a térhez nekem nincs közöm. Az ég adta világon semmi közöm nincs ez a struktúrához. Ezekhez a perspektívákhoz. Ezek a perspektívák ugyanis nem alkalmasak arra, hogy létezni tudjam bennük, így hát nem is létezem, csak üvöltök. És az üvöltés nem azonos a létezéssel, épp ellenkezőleg. Az az üvöltés, a kétségbeesés, a ráébredés elmondhatatlanul szörnyű esete, mikor is az erre ítélt rájön én, hogy ő a létezésből ki van zárva. És már nincs visszaút, ha volt egyáltalán odavezető. Csapdába fogta. Nincs menekülés, fáj minden, fáj az az egy, ami van még, a tény, hogy ide került, ebbe a nem rá méretezett térre és struktúrával és perspektívák közé. És az ilyen csak üvöltés, üvölt, és ezt üvölti, pontosan ezt. Nem értek el. Nincs szemem, nincs fülem. Nincs fogam, nincs nyelvem, nincs agyvelőm, nincs szőröm, nincs tüdőm, nincs szívem. Nincs belem, nincs faszom, nincs hangom, nincs szagom. Nincs bennem vér, nincs bennem nyirok, nincs bennem érzés, nincs bennem hűség. Nem ismerem az éhséget, nem ismerem az utakat, és nem ismerem a fájdalmat. Nem ismerem az irányokat, nem ismerem a búvóhelyeket, és nem is fogom keresni őket soha. És nem tudok semmit a földről, a verejtékről és a veszélyről. Nem tudok semmit a bőrről, a húsról, a genyről és a csontról. Hiába üvölt rám valaki, nem értem, mert nem hallok semmit. Hiába üt felém valaki, nem látom, mert vak vagyok egészen. Nem tudjátok, hogy milyen vagyok és mi vagyok, mert nem tudtok elképzelni sem. Álmatokban nem tudtok meg engem megidézni, mert hiányzom minden kép közül, amit eddig valaha láttatok. Nem félek el az agyatokban, nem félek el a lelketekben, nem félek el a szemeitek nedves hártyáján, és nincs bennem semmi szelíd, nincs bennem semmi óvatos, nincs bennem semmi megfontolás, nincs emlékem, nincs múltam, nincs időm, nem anyaszült, nem lettem, csak vagyok. Nekem nem kell ennem, nekem nem kell innom, nekem nem kell baszni sem, és nincs szükségem levegőre, és nincs szükségem szabadságra, és nincs szükségem semmire,
mert nem kell se tőletek semmi, se senki mástól ahhoz, hogy legyek. Mert nem állat vagyok, és nem rém vagyok, és nem árnyék, és nem ordas, nem gyereket zabálok, és nem a pokolban, és nem a pokolba vezet az utam. Nem írhattok le, nem festhettek meg, és nem írhattok egyetlen dallamot se rólam, mert nem tudjátok, mi az a pillanat, mert nem tudjátok, mi az az örök, mert nem tudtok semmit, mert azt se tudjátok, hogy gondoljatok rám, mert azt se tudjátok, hogy akkor most félnetek kell-e, vagy rettegni, szorongani. Nem tudjátok még ezt sem, pedig itt az idő, hogy kezdjetek félni, és rettegni, és szorongani, és bújjatok el, és pucoljatok, és kotorjatok, és úgyse sikerül, se elbújnatok, se pucoljatok, se elkotornatok, de azért csak meneküljetek, bár nem lehet, mert menekülni azt már nem lehet, mert itt vagyok, itt, egész közel. Ha lenne szagom, már éreznetek kéne. Ha lenne formám, már látnatok kéne. De nincs se szagom, se formám. Mert nem félek el semmiben, mert csak a gyűlölet van bennem. Csak undor, csak félelem, csak gyűlölet. Nem értek el soha, ha kijutok innen. Túl nagy vagy. Túl erős. Olyan nagy vagyok, hogy átérek két falomja között, hogy átérek két templom tornya között, hogy átérek két falu között, hogy átérek két város között, hogy átérek két ország között, hogy átérek két kontinens között, és hogyha akarok, végignyújtózok az Atlanti-óceánon, hogyha akarok, végignyújtózok a csendes óceánon, hogy átérek az Amazonastól a japán szigetekig, hogy elérek az északi sarktól a déli sarkig, hogy átérek Hawaii-tól Békés Csabáig, hogy átérek Seattle-tól Sydney-ig, hogy körbeérem a földet az egyenlítőnél, hogy átlósan is körbeérem a földet mindenhogyan, hogy lelógok róla, annyira körbeérem, hogy körbeérem, de kétszer, hogy körbeérem, de háromszor, hogy körbeérem, de százszor, de ezerszer, de milliószor, hogy átérem milliárdszor a földeteket, aztán átérek a föld meg a hold között is. Annyira nagy vagyok, hogy nem félek el még a tejútrendszeretekbe se. Annyira, de annyira nagy, hogy két galaxist is átérek, ha akarok. És annyira nagy, hogy 100 galaxist is átérek, hogy minden galaxist átérek. És annyira nagy, de annyira, hogy az egész univerzumot átérem, ha akarom, de még ez se elég nagy nekem, mert nem annyira nagy vagyok, mert annyira nagy vagyok, hogy az egész univerzumot se elég nekem ahhoz, hogy nagyobb legyen, mint én, mert én nagyobb vagyok még a univerzumnál is, mert nagyobb vagyok mindennél, ami végtelen. Nagyobb vagyok a legnagyobb számnál is, mert nagyobb vagyok mindennél, aminek mérete van, és erős vagyok. Túl erős. Olyan erős, hogy ketté török a fogammal egy kést, hogy ketté török a fogammal egy kardot, hogy ketté török egy házat, hogy ketté török 100 házat egymás után, hogy ketté török 1000 házat egymás után, hogy ketté török minden házat egy városban, hogy ketté török minden házat minden városban. Annyira erős vagyok, hogy középen eltöröm az összes hidat a földön, hogy eltöröm az összes acéltornyot a földön. Annyira, de annyira erős vagyok, hogy ketté töröm a kontinenseket, hogy eltöröm az Atlanti óceán aján. Aztán ketté töröm a csendes óceán aját, aztán az indiai óceán aját, olyan, hogy ketté töröm minden tenger aját, és ketté töröm, ha akarom, az egész földet. Megfogom az egyik végénél, és hoppá, már ketté is van törve, de eltöröm én a holdat is, ha akarom, és eltöröm az összes bolygót a naprendszerben, de eltöröm én az összes csillagot az égen. Sőt, annyira, de annyira erős vagyok, hogy az eget is összetöröm. És nem lesz ég, és nem lesz föld, és nem lesznek tengerek, és nem lesznek kontinensek, és nem lesznek városok, és nem lesznek házak, és nem marad egyetlen kard se, és nem marad egyetlen kés se,
annyira, de annyira erős, mert túl erős, mondom. De egyelőre még semmi. Mert egyelőre még nem akarok elárulni mindent, mert csak azt akarom, hogy tudjátok, hogy épp elég nekem, hogy nagyobb vagyok nálatoknál, mind. És épp elég, hogy erősebb vagyok nálatoknál, mind. Én, akinek az is elég, hogy ha benneteket legyőzlek, és legyőzlek benneteket, mert a vég én fogok győzni. Minden tér szűk nekem. Mozdulok, ugrok, vetődök, és már is bent vagyok egy térben, mely szűk nekem. Elviselhetetlenül szűk. Pedig néha éppen csak, hogy szűk, de éppen ekkor, amikor éppen csak szűk, amikor csak kissé szűk az a tér, akkor a legelviselhetetlenebb. Ugrok, és már bent is vagyok valamiben, amit felesleges, nem elégséges nagyságú térnek nevezni, mert nem egyszerűen a nagyságáról van szó, hanem abban a pillanatban, hogy ugrok, és benne vagyok ebben a térben, azonnal meg is vagyok fogva. Megfogott az a tér, amelybe így óvatlanul beleugrottam. És nem arról van szó, hogy nem vagyok elég óvatos vagyok. Talán túlosul is az, hanem hogy mindegy, hova ugrom, biztos, hogy olyan térbe érkezem, mely szűk nekem. Néha épp csak szűk, de gyakran rendkívül módon az kibírhatatlanul. Érzem, hogy az a tér, mint egy ketrec fonódik köré. Bármerre mozdulok, azonnal elérek a végéig, sőt, alig mozdulok, már is hozzám ér annak a térnek a vége, mondom, hogy olyan, mintha egy ketrecbe, mintha mindig csak ketrecbe tudnék ugrani, de más nem tehetek, ugranom kell, már pedig ha ugrom, azonnal beletrafálok ebbe a térbe. Mert mint mondom, gyakran az őrületig szűk körülben. Úgy érzem magam, mintha nem valami négyzetrázsba ugrottam volna, vagy ami még rosszabb, valami téglalap alakúba, hanem olykor az az érzésem, hogy egyenesen egy olyan térbe kerülök, ami pontosan rám van szabva. Ezt úgy gondolom, hogy pontosan akkora, mint én. Ez a leges, legőrjítő. Mert meg se kell mozdulnom. Mindenhol hozzáérek a rácshoz. De mindegy, miből van ennek a térnek a vége. Nekem az a rács. Egy ketrec rácsa. És nincs kegyelem. Ilyenkor próbálok szabadulni, de ha már csak megmoccanok, érzem. Nevetséges a próbálkozás, mert pont úgy van megcsinálva minden ebben a térben, ebben a téli ketrecben, hogy pontosan az hiányzik belőle. A tér. Mert úgy kell ezt elképzelni. És mondom ezt mindenkinek, akinek szintén ugrania kell, az megérti, mire gondolok, hogy úgy kell elképzelni, hogy éppen, hogy nincs tér, azaz nincs rajtam kívül szabad adottság ennek a térnek. Azaz voltak éppen nem is az, csak egy rám méretezett rács, abba ugrom bele. És valójában, ha jobban belegondolok, akkor is így van ez, amikor úgy hiszem, valamivel tágasabb az a tér, amiben így beleugrottam, mert valójában a puszta tudat annak, hogyha még 4, ha még 6, ha még 7 centiméterrel arrébb nyújtózom ezen vagy azon az oldalon, hát már hozzá is érek a rács halához, ezért hát a rács vége valójában már ott kezdődik, ahol elgondolom, hogy hamarosan beleütközöm a végébe. Szóval nincs menekvés, ha ugrom, hogy átharapjam a torkodat, feltétlenül és elkerülhetetlenül beleugrottam a csapdába, menekvésről sajnos nem lehet beszélni. A torkodat. Egyedül vagyok. Végtelenül egyedül. Annyira egyedül, hogy rajtam kívül nincs is voltaképp senki. Én vagyok itt, de még én se egészen, mert éppen ugrásban vagyok, tulajdonképpen belezárultam abba az ívbe, amelyben éppen ugrom. Talán ezért vagyok annyira egyedül, mert nem tudok semmiről, csak az ugrásról és az ívről, amelyet most be kell járnom ebben az ugrásban. Készültem erre az ugrásra, meg készültem erre az ívre. Szeretem a levegőt, és nagyon szeretem a levegőben ezt az ívet. Ez az ív láthatatlan, ezt az ívet én írom le, én írom bele a levegőbe. És tényleg készültem évek, mérhetetlen évek óta készülök erre az ugrásra. Képzeletben lejátszottam, én ezt már százszor és ezerszer láttam magam előtt, ahogy majd egyszer nekilendülök, láttam magam előtt az ívet, amit betöltök majd, mert különben csak bókláztam eddig, a fejem lehajtva, előre tolva, az orrommal a földet szavolom,
keresek valamit, megyek egy szag után, de a szag elveszett, már nem érzem, akkor keresem az újat, megyek megint a szag után, mert megint nincs meg, elszállt, elillan, de én csak túrom a földet, bóklászok erre, arra, nincs célom, nincs tervem, hogy merre, de és minek, de közben készülök, erre az ugrásra készülök, erre az ívre, amit egyszer beleírok a levegőbe, és akkor most itt vagyok, benne vagyok ennek az ívnek a közepében. Szinte úgy érzem, hogy meg kétszerez engem, meg háromszoroz, meg négyszerez, meg százszoroz, és meg ezerszerez ez az ugrás az ívvel, pedig egyedül vagyok, végtelenül egyedül, annyira egyedül, hogy rajtam kívül nincs is volt a kép semmi, legalábbis nem sokáig lesz, mert ahogy leírom ezt az ívet, ahogy véget ér ez az évek, ez a mérhetetlen évek óta készített ugrásom, és leérek a földre, azonnal széttépek mindent, ami elém kerül, ha leérek. A perc, amelyben meg fogok őrülni, itt van. Mindenki azt hiszi, szörnyeteg vagyok. Pedig csak valaki, aki beletévedt egy hamis térbe. Ez minden. Évek, mérhetetlen mélységű évek óta zarándokolok, a vándorolok, csalók, a távlatok nyomán. Megnyílik egy, és én elindulok, és csak évek, mérhetetlen mélységű évek múlva lesz világos, hogy tévedtem. Ez nem vezet sehová. Kezdődik egy újabb, mérhetetlen, mélységű év, és én újból rátalálok egy újabb távlatra, és én újra elhiszem, hogy ez a távlat igazi. És elindulok megint, a távlat mutatta irány szerint előre, de ez sem vezet sehová, csak előre, az úgynevezett végtelenbe. Csak hogy én gyűlölöm, ami végtelen. Kimondhatatlan gyűlölet él bennem a végtelen iránt, mindaz iránt, ami azt sugallja, hogy az ő mértéke mérhetetlen, mert nem. Számomra teljesen világos, és épp eleget tévelyektem már, épp pedig mérhetetlen mélységű évet vesztegettem már arra, hogy egy irány végét megleljem, hogy tudjam, a végtelen csalás. A végtelen csalás a térben. A végtelen csalás a méretezésben, és minden aspiráció a végtelenre csapta, de olyan csapta, amelybe újra és újra bele kell sétálnia annak, aki, mint én, egy irány végét keresi. Nincs más aspiráció, mint csak egyszer, mondta, csak egyetlen egyszer megtalálni, hol a vége egy iránynak, menni egy úton, mondjuk egy országúton, elkerülni a kóbor kutyák nevetséges testvériségét, menni, követni a nyílegyeles irányt, és eljutni oda, ahol az van kiírva, hogy vége. Csak hogy ez soha nem sikerült. Sehol, soha nem találtam táblára, amire az lett volna írva, hogy vége, nem képtelenség tovább csinál. Évek. Mérhetetlen, még évek óta csinálom, és egyszerűen nem megy tovább. Nekem már nincs előre. Tudom, hogy itt a perc, amelyben meg fogok őrülni, és az őrület nem más, mint éhség. És én kimondhatatlanul éhes vagyok. Kínzóan, örökre kínzóan, éhes. Bármit megennék, bármit, amit egy úton találok. De nem találok semmi ennivalót, semmit, amivel csillapíthatnám az éhségemet, tehát meg fogok őrülni. Itt van megint egy út, balra végig, megint egy távlatot, egy perspektívát húz a vonal, melyre egy irányt meg lehet adni, de nem, semmiképp nem megy tovább. Nincs tovább előre. Én megállok, és üvöltök. És azt üvöltem, hogy megfáradtam, hogy gyötör az éhség, hogy gyűlölöm a végtelent, és gyűlölöm a távlatot, és gyűlölök mindent, ami van, de a legjobban azt gyűlölöm, ahogy üvöltök itt a végtelent.